Szinte életnagyságú LEGO figurák várták az érdeklődőket a Nyíregyházi Egyetemen. A kampusz épületeiben különféle előadásokat és látványos LEGO alkotásokat tekinthettek meg az érdeklődők. Természetesen idén is több milliónyi kockából építhettek a LEGO játék rajongói. Tavaly rendeztük meg először a LEGO játékvárost, akkor azt ünnepeltük, hogy 15 évesre egy nyíregyházi LEGO gyár, de már régóta készültünk egy ilyen rendezvényre, amikor sokan együtt a nyíregyháziakkal tudunk önfeledten játszani, és hát tavaly az mutatkozott meg, hogy nagyon is érdekli az itteni családokat az ilyen típusú rendezvény. Számításaink szerint itt egy 20 ezeren voltak kinn a főtéren, illetve a Váci Mihály Művelődési Központban azon a napon, úgyhogy nyilvánvalóan egyből azon gondolkodtunk, hogy hogyan lehetne ezt megismételni, de közben azon is gondolkodtunk, hogy hogyan ne csináljuk meg még egyszer ugyanazt a rendezvényt ugyanott. Ezért aztán, mivel nekünk az egyik fókuszpontunk az a játékon keresztül történő tanulás, nem csak a játék, ezért adta magát, hogy itt ezen a színes egyetemi kampuszon, ahol bőven vannak olyan helyszínek, ahol meg tudunk egy ilyen rendezvényt rendezni, hogy ide szervezzük meg az idei játékvárost. Idén a tudományos és technológiai programok kaptak nagy hangsúlyt, hiszen a cég legfőbb célja nem csak az önfelett játék, hanem a játékon keresztül történő tanulás népszerűsítése. Itt a rendezvényen is arra törekszünk, hogy a játékon keresztül történő tanulás az élmény alapú tanulás valósuljon meg. Amikor játszol, észre sem veszed, hogy a játék közben fejleszted valamilyen készségedet, és ezáltal a kompetenciáid is észrevétlenül fejlődnek. A játék egyik varázsa, hogy minden generáció számára igazi kikapcsolódást nyújthat. Rák Zoltán, a Móri Zsigmond Színház művésze elmondta, nagyon örül, hogy egy ilyen remek program zajlik Nyíregyházán, ezért nem volt kérdés, hogy a fiaival kilátogat a rendezvényre. Mindennapos szerepe van tulajdonképpen. Állandóan rálépek például éjszakánként, az egy nagyon komoly szerepe, a feleségem is, de egyébként építkezünk belőle, tehát azt szerintem nagyon sokat fejleszt, és már mikor én voltam gyerek, akkor is nagyon szerettük. A rendezvényen minden korosztály megtalálta a maga szórakozását. A nagyobbak belekóstolhattak a LEGO robotika világába, a kisebbeket többek között ugrálóvár, és természetesen az építés öröme szórakoztatta.